Ready? Ready. Csak egyenes. A piros köt van körülbelül, arra kell fókuszálni, csak egy kicsit feljebb. Szóval nem oda. Most ne nézzetek máshova. És akkor számolok vissza. Egy. Ez nem vissza. Három. Kettő. Egy. Most. Senki nem mozduljon, senki nem vár. Most talán. Hát a szívvel a látást. Önmagát. De jó. Mindenki tegye ki a kezét maga elé, és próbáljon odafókuszálni, így vakon a keze elé. És amikor villant, akkor nem mozdítsátok el a tekinteteteket, de tegyétek le a kezeteket. Az a lényeg. 3, 2, 1, most. Belenéz. Ne röhögjél hangosan, nem látom! Még egy póz! Jó! Még nem tudod szépen, nem lehet látni. Hát jó, de... Ez mi? Jó. Wow! Mi? Ez ilyen önbizalomnövelő, nem? Úristen! Hogy látsz? Sötétben. Jó, szerintem... Mondjuk lehányok most. Dupláz! Dupláz! Multi! Még egyszer! Ez az! Stroboszkóp! Róza. Igen. Már együtt. Nem kell esni. Hogy lesz így akkor? Na. Szív. Ó, Yeah. nagyon jó. Nagyon jó!